Ezek a piacok a legjellemzőbbek ezekre az országokra. Itt most először léptem be Grúziába egy ilyen zöldségesbe, ahol nagyon szép egészséges zöldségeket, gyümölcsöket árulják a pofák. Tök jó, hogy itt ez így megy, paprikák, és itt vannak hátul mindenféle üvegek. Nem voltunk egy aluljáróba, ott még csak ruhákat árultak. Nem semmi. Isten! Isten éltessen! Hajrá Grúzia! Egészség! Megkóstoljuk az itteni pálinkát, szőlőpálinka, csak ugye a nézőknek mondom. Bemegyünk abba a szabadtéri fürdőbe. Ja. Cigány. Cigányok. Aha. Na itt is vannak cigányok. Igen. Hát itt kielégítnek a srácok. Petlandból meg kell élni nekik is. Szegény gyerek. Beszélt, amikor eltűnnek a fák, akkor fogjuk látni, hogy micsoda lakótelep van a háttérben, hogy ilyen kormos, füstös, nagyon érdekes. Hát szemelláthatóan nem egy felkapott hely, de innen már látszik, hogy ott a kis medencében azért ott van a tiszta víz. Olyan, mint annak idén Egerszalók volt. Nagyon szép, tiszta. Hát 50 fokos itt, ami mögöttem van, a másik egy picit gyengébb, abban lehet egy 10 percet lenni. Egy a bemutatkozás, és ott van pálinka és az átlátszó. Alexander. Ők már alapozták. Itt hát itt lekísérem az elfolyó vizet, érdekes fehér nyomot, hogy hasonló van a szalókhoz. És akkor ide elefolyik ebbe a facsajába. Csoda szép hegyek vannak a háttérben. Ilyen szociál öltöző, itt lehet a ruhákat levenni. Utoljára ilyen
Én emlékem Szlovákiában volt, hogy így szedtük le a tuti gyümölcsöket a bokorról. Jó, tetőzek a csereket. Criminale, civile e segrete. Lui voleva sapere tutto. Itt a kapu. Tetszett is van. Elrabban lehet övetre. Può riguardare. Negyedik Dávid. In quel periodo dicevano che se il re sa anche quello che Mondjuk ez újabb, ez nyilván ez 20. század. Fél évig volt kurzuson Romában, arról a tikonról. Ez egy külön világ. Ez nem az eredeti. Hey, jó. A piacon. Mondjuk a piacon. Ha? A tehén és én. Itt a kolostor bejáratánál. Milyen jó pöttyös. Tökben.
Ne hülyeskedjél, akkor minek kell érdekelni. Iszol belőle? Megökörítselek. Igen? Jaj, mit inni? Nagyon gyere. Itt vagyunk a főtéren, keresünk egy éttermet. Valamelyik internetes oldalon azt írták, hogy a McDonald's, és itt van szemben a McDonald's, közelében van egy nagyon jó étterem. Ezt most jó lenne felfedezni. Ez egy ilyen, hát nem annyira érezzük lehúzósnak ezt a helyet, ez pont olyan, mint a pizza. Egyébként erőteljesen a helybéli sajt van benne, most várjuk ennek a húsos változatát. Én már benyomtál róla egyet, nekem ízlett. Hogy hívják, mi ez? Nem tudom. Én sem. Nem tudom, hogy hívják. Szóval ez ennek a sajtosnak a húsos verziója, hagyma, marhahús van benne, és erőteljesen, inkább borsos, úgy csípős. Hátul a színház, és itt a kivilágított grúz szökőkút. Nagyon töpec. Arra. Menjünk arra. Ászkáljunk meg egy kicsit már. Rajban. Repülnek rajban. 565 napot dolgozik a... Eljött a reggel, most a fiúk megmondják, hogy hova megyünk. Usbuliba megyünk, Mestia. és utána pedig Mesztiába. Ott is fogunk aludni, fönn a hegyen pálinkát hoz, sok pálinka van, és repülőgép roncsok lesznek. Azért fizettem volna belőle ki a 3 larit. Visszaszaladokról. Aha. Vagy ez itt. Ezt is be van. Nézd meg ezt. Ez is a régi komcsis. De ez a működő része valahol. Igen, jobb oldalon. Aha. Szép. Szartó a pád. Medence az nincs. Hotel Prometheus. Sanatorium. Closed? Closed. Minden totál closed. De jó. Hát igen. Annál érdekesebb lenne, hogy be van zárva. Én is tettem, miért élelmezték, hogy ez csak egy számon mulatták, neki beszéltem, hogy leszarták a tibeti szót. Nem, épp az, hogy arra kapott valami támogatást. Az államtól? Igen, és segített ahhoz, hogy tovább utazzon a... hogy is hívják. A függőidon csak egy embernek szabad tartózkodni. Az én vagyok. Mondta. Mert nem bír meg annyi. Egy nyillal
Ki? Kutaisi. Egy nivernnyillal? Ja, itt is van valami. Szerinted értek magyarul? Menjünk, mert még lesz ilyen, Most mennek a napra, ne szórakozzál. Bravo! Mit nézel elő? Hó van, nézd! Ja igen, magas. Oda megyünk fel. Jó, ez a Mercedes sor nem fogjuk utolérni ezt a Mitsubishi-t, úgyhogy kár adni annyira kitörni a nyakunkat. Ezen az úton Most már itt alakul, itt útépítés van, de hát azért lesz még ilyen rossz út. Túlsó feléről. De egyelőre lejöttünk a asztaltról, még egy kicsit lehet, hogy majd lesz. Egy 1500-on már azért most is vagyunk. Kijöttünk a hegy mögül, és most itt már azért alakulnak a havak. Telefonból. Hát van, akinek még van mit enni. Nem tudom. Ez a Grúzia. Ők csak úgy mondják itt, hogy Georgia. Nem Georgi, Georgia. Hát kicsit be van rozsdásodva a hely. Itt vagyunk az épülő úton 2200 méteren. Ezek az ilyen 5000-es csúcsok itt körülöttünk. Ott azon az úton lent ott jöttünk. Most építik, mert rájöttek, hogy ide majd fognak jönni a turisták, mert érdekli őket. Kiszálltunk a kocsiból itt a kanyarba, hogy csinálunk mindenféle fotókat, de rendesen nincs meleg meg egy szápólóba, úgyhogy szerintem most jön a Jackie, hogy föl fogok venni. Hát ez itt a táj. Így nézzünk meg. Ez olyan, mint az Ágasvári út, ahogy jövünk. Nem lehet azt mondani, hogy de jobb, hogy nem bérelt kocsival jöttünk, ez így, hogy sofőrrel vagyunk, és sokkal szerencsésebb. Erdélyben vannak ilyen helyek, csak az nem csak 2000 méter felett. Kicsit mozog az egész. Kíváncsiak, hogy a fedélzeti kamerából mit fog rögzíteni. Na és képzeljétek el, ekkora magasságban építették Mexikó várost. Lehet, hogy túlsó fejlő is van. Hát most Hát akkor nem möttük változik a táj. Valahonnan jobb út van. Itt nincs más lehetőség, erre kell menni. Látszol a filmem? Igen. És esni fog az eső, és egy picikét lesz, szarabb lesz az út. Csak a séromat be kell lőni.
Itt fogunk ragadni. Még ugyan az utat csinálják, de ez már Rozsgori. Kamarcsóvat, Rogorfart, Kulsivat. Mere mesti așa coare, iasă. Hai pe dabi, și așa tot agăsnit. Hai pe dabi la haru, ce halt marțni rog, zamedis, es medis ugun mesti așa. Tigări. E хороший добытие. У школе, потом вместе, а не так вместе варить. Most csináljuk az úton, szedjük a szekkert, és szekkert. Hát ennek a létrának a magyarázatát szerintem később fogom megadni, mert megmondom őszintén, hogy még nem állt össze. Lehet, hogy ezzel akarják sugallni, hogy miért is épültek ezek a tornyok. Tényleg csak arról szólt, hogy megvédjék az életüket és a családjukat. És akkor minden lehető eszközzel védekeztek. Szóval itt a tornyok végig látszanak a völgybe, itt Uzsguliba, komplet falu. Pár év múlva itt turisták ezrei. A halottnak az innivaló. Turisták ezrei lesznek, úgyhogy ideális időpontba jöttünk. Óvatosan, mert beverem a fejem. Azért itt ma már vannak turisták. No István, mondjál valamit a nézőknek. Elképesztő. Egyszerűen ide el kell jönni, azt a mindenit. Ide el kell jönni, és aztán megyünk, megnézzük a repülőket is. A harangok. Hát szerintem ez már elég csak autentikus. Túl tartok, hogy ez kicsit már csinált. Szóval nagy film volt a mongol, és pontosan mutatja, hogy a semmiből is lehet birodalmat építeni. Érted? Igen. A semmiből is. Az öreg házas itt néz. Azt Nem, egyelőre a növényeket. Belesétáltam? Már ott vannak ők is. Hát ott sütik a levesünket. Mindjárt megyünk és megkajáljuk. Virágokkal gerjedti, ezek szuper jók.
Megyünk kajálni. Olyan, mint Mi zöldséglevest teszünk. Sándor, tiédnek mi a neve? ennek nem tudom mi a neve. Meg kell fogni kézzel. Megmondja, hogy mit kell vele csinálni, ő tudja. Nem tudom a nevét, de nekem ilyen izének tűnik, ilyen fő tésztának. Ebbe a toronyba ez a család élt, akiket itt látunk. Az öreg asszony Péter. Itt leélni egy életet. Ott fenn az értelem. Numiret var mindavesa. Tnevien yuvarda gamap tila semyekim. Elkísértek a kutyusok. Itt átmegyünk ezen a hidon. Szia! Bizony itt kell, hogy hagyjunk. Mit szólsz hozzá? Ja. Szia! Nézd, ott van a kicsi házak, itt a szűziesebb csajoknak. Itt meg egy marra csorda van. Jó. Az minden, csodálkozom, hogy nem látom már őket. Jó, ez 10 perc utána mehetünk le.
az, hogy itt is teli vannak ilyen kábelekkel. Egy ilyen dongalétrához értünk, ez most már itt a második szint, mindjárt mutatom. Itt kb. Ezen kell fölvenni, ez a szlovák turista paradicsom feeling. Csak még úgy van biztosításunk. Ja. Jó. Hát én nem mentem fel a legtetejéig. Ez a mi vendégházunk. Méhecskéről van elnevezve, mert a házi néni méheket tart. Gyere! Na, akkor itt majd valaki elmesél, hogy mit fogunk enni, mert itt mindenféle csuda van. Egész jók. Na álljatok meg itt, nem ülsz le oda? Igen? Aha, olyan. Persze, úgyhogy szerintem. Én nem láttam. Ezért rég ilyen munkák van. Ez tök jó. Bár Romániában ilyeneket tudok a munkákban. Csacsai. Az egészen más napközben. Az estének nagyobb a varázsa, ugye? Hát nem látod a Minden nyomort, igen. És az olyan, mint egy barlangrajz ott a falon. Pista, nem olyan, mint egy barlangrajz, ott az a napfény. Tényleg. Sőt, hol tűntem? Nézd meg, ott van az a magas hegy. Az a csúcsos, nagyon magas. Felvonóra jegyet. Örülök neki, hogy csak egy 20-as volt oda-vissza, mert azt hittük, hogy egy út 20. De fölmegyünk olyan magasra, mint Szlovákiában, ilyen 2500 méterre. És megvan a kilövés. Elindultunk fölfelé. Tehát lesz egy megállót, át kell sétálni, onnantól a tetejétől kabinos visz föl 2500-nál egy kicsit kevesebbre. De jól néz ki.
úgy érzi az ember, hogy nincsen oda rögzítve a csuklójához, hogy majd itt most ez le lesz ejtve. Tehát nyilván nem lesz. Reméljük el. Színajan gyerekkorunkban Igen, zárt. Színajan, meg Usténban nagy kabinok mennek. Tehát csak kettő megy, egyik húzza a másikat fel, ellentétes irányba, de nagy kabin, két nagy kabin. Na, föl megyünk. Most már fel. Olyan érzésem van, hogy a fejünkre esik ez a szar. Jaj, de jó, megfog. Nem szabad oda menni. Most átsétálunk a kis kabinos felvonóhoz, 200 méter körülbelül, és akkor azzal fölhúzatjuk magunkat. Minden esetre itt, ha elfordítom a kamerát, azért ez a látvány, ez elképesztő. Egy ilyen kis cuki kártyát adtak 20 lariért. Ez oda-vissza érvényes mind a kettőre. Ez körülbelül 165-tel, 170-nel kell szorozni, hogy forint legyen. Nem kis. Nem kis. Mit? Itt kell hova tenni? Oda kívül a kamerát. Ja, ott lehet hagyni. De hogy nem lehet fölhozni? Ja. Hát ide most ne jöjjön be már senki más. Mi ketten akarunk lenni. Na. Most lesz a kilövés. És hopp, már fel is gyorsultunk. Figyelj, azok a hegyek ott fent, azok a csúcsok, az már Szovjetunió? Szerintem igen. Hát nem tudom, ki marad egy zászló. Nem tudom. Na úgy füstül a baloldali. Hát nincs szerencsénk az időjárással. Nincs. Eső is szakadhatna meg. Minden hó is lehetne. Ahhoz a gletscherhez lehetett volna eltúrázni. Csúnya koszos. Mármint a gletscher. Nézd meg, áll a kötél. Aha. Ez jó? Hát kinek attól függ. Ezek szerint ezzel húznak minket. Engem már eléggé felhúztak. Jó. Szóval ez meglódult most. Na, mindjárt megérkezünk, kedves utasaink. Mindenki maradjon az ülőhelyen, még el nem alszanak az öveket becsatolást cselező tablók. Nem is jöttünk a magasra szembe oldani néző. Na, kiszálltam a kabinból. Csoda szép. Ez olyasmi, mint egy hütte. Mondjuk, hogy az. Csak szokatlanul nyárias az idő.
싸다. 아이 뭐 그거밖에 안 봐도 백날이 줄라 그랬더니. Majd este hívlak, jó? Este hívlak majd. Oké, na szia! A megérkezés irányába, tehát ilyen keleti irányba ezek a hegyek látszanak, ez abszolút Grúzia, még a szemközti oldalban már a Orosz Föderáció hegyei vannak. Itt feszegetni, szépni, ütögetnéd, vernéd. Ezt most direkt ott elóval veszem. A start pillanatait. Hát ezért ez nagyon klassz. Na most lecsurgunk az első emeletre, az első megállóra. Átsétálunk, és fél egykor indulunk a hosszabbik úton visszafele Kutaisiba. Nagy szám lesz. A kék varázsbogyó. Nem kell vigyázni közben, hogy sörözön az ember. Gasztonyban is volt egy Itt a csapat, Gyula bácsi. egy csapat megy lefele. Van, már menekülök tőle. Az asszony egy évvel volt fiatalabb. És ezt mondta, olyan 93 éves korában Aha. nő. Nem van, abba a fehér falba. Te azt jól látsz. Ja. Nézd meg, Lajos! Aha. Fönn voltak az autók, Itt a biztos, két hogy toronytól volt itt balra. egy taxis, ami fölvitt volna. Van az a kicsit rozsdáns tető, és attól balra az a mi házunk. Ott Szerintem ott megy fel az út, Ott jobb laktunk. oldalt. A rozsdás tetőtől balra ott a kereszteződés. Nincs is bugis. vizet önteni a borba? Mondja. Szerintem van neki. Én nem láttam. De hogy kell kérni egyáltalán? Úgy a kék tetejű, mind a fehér tetejű. Stíl. Csendes, igen, oké. De hogy van a bugis víz? Van. Cél. Beef carbon. Egy csirkés zöldséglevest kértem vacsorára, egy beteg gyomorra. Ez a sápat dolog, ez itt nagyon népszerű, és azt mondják, hogy finom, és most fogom először megkóstolni, majd mondom, mi a neve. A másik pedig ez a sajtos, pizzaszerű képződmény, ami kimondottan jó, csak elég nehéz az is, mert sok benne a sajt. Ez a vasárnap reggeli grúziai útikritika, vagy talán útkritika, az is lehet. Megyünk fel a katedrálishoz. Nem Madeira, de van egy-két szép zöld fa. Levette róla a védettséget. És elrontották őket?
letolták az egészet és társasházat építettek. Tudod, ezek a svéd, ez a svájci balkonos, tudod, ezek a faszerkezetek. Olyat csináltak oda? Nem, hanem olyan volt, ja, olyan volt? a házak. Hát, most a katedrális Kutaisi egyik legnagyobb látványossága. Itt a dombtetőn. Mindenben megyek. Na itt kicsit végigjárom a falon. Itt épült a templom köré, gondolom egy védelmi fal lehetett annak idején. Hát innen egészen más perspektívája van a katedrálisnak. Nagyon alacsony a víz, de látszik a vízi erőmű zsilipjei. Egy picit elkezdett az eső is pötyögni. Szóval így 66 busztosan már nem érzem annyira stabilnak ezt a várfalon való mozgolódást, különösen, hogy a kövek is kijárnak. Sajnos nem ugyanaz, mint 5-10 évvel ezelőtt, be kell valljam. Fölvettem, hogy megcsókoltak.
Regina la morte sceglie va bene. A katedrális ezen része igencsak modern módszerrel van kipótolva. Nem tudom, hogy természeti csapás vagy valami háborús esemény következtében mehetett tönkre. Aha, na meg. Most ott némelyik fal van. Én is megyek, csak megnézem a... Hozzák a leves. Erődje volt, és ott az oroszok ostromolták tüzérséggel. És tovább omlott a Székesegyház is. Na, ennyit kell tudni róla. Harmadik Bagrat király 1003. Hát még akkor kicsi inni vizet. Hát, jó van, igen. 50. 50 pluszos. No? Na most menjél ki a képből. Mindjárt kimegy a képből. Éppen bejöttem a képből, hogy tudjam megfotózni a kislánynak a segényt. Igen? Nem, pont azt nem akartam.
A kezét nem foghatod meg, börtönbe zárnak. Az börtön járja fel. Nem is a saját feleségednek? Igen. De ha más feleségét puszilod meg, azért nem? Azért kis végeznek. Egy ilyen hosszú lépcsőn kígyózunk lefelé a Prométheusz barlangba, ami 1400 méter hosszú gyalogút lesz lent majd. A végén kis hajóút, és aztán busszal hoznak vissza a bejárathoz. Ez olyan esőerdő, mint ahol Sri Lankán voltunk, vagy még olyanabb. Úgy üdvözteljenek, hogy abból az íra, nem az olajok miatt. Figyelj, megnézed Románia, Magyarországon az eszed nem nagyon vissza előre az üzleti életben. Perfect success. Okay, this cave was discovered in 1984. Baușevăd ძალიან ხო თარიხ მავროთ. But it was opened just in 2011 for visitors. Generally here is 17 holes in this cave, but you can see just 6 of them. Temperature in the cave is 14 Celsius, it never changes. Also there is very high humidity. The trail is wet and a bit slippery, and please be careful. I will explain in Russian now, then we continue together. Ezek az argonauták, jöttek a vizére, az aranygyakorúját. Az előbbi cseppköves rész nekem jobban tetszett. Hát ott igen, ott legalább. Medvék barlangjában voltál? Melyikbe? Medvék barlangja, nyugati érchegység. Vannak sztalaktitok és stalaktátok, Szerintem meg nem. összeértek. Millió év, ami összeért, az több millió éves. Nem semmi. ეს ჰაერი არის ძალიან სუფთა, ეს ასთმის, ალერგიის სამკურნალოდ გამოიყენება, ასე რომ ღრმადი სუნთქეთ ერთსაათიან სპელეო თერაპიას ჩავიტარებთ ახლა ჩვენს ღვინოში. აი, თუ ცხოლებსაც გავესაუბრებით, შემდეგ ისევ განვაგრძობთ ერთად გზას. Growing sideways. It is called helictite, and speleologists believe that it is made so by movement of air, by wind. Of course, here is not strong wind in the cave, we can feel sometimes.
Fáznak meg az emberek sorban. Kígyóznak. Kígyóznak. Köszönöm.
Gyerekek a bukók, susakokba. Nézd, olvasd el, mi van ráírva. Az van ráírva, hogy torkídó. Motorcsónak motorra. Kövér orosz nő is. Fölvettünk egy kovakot, és most megyünk egy alagúton. Ezt azért nem csinálom. Ez a második csónak, az első csónak, ez tele lett egy pillanat alatt. Meg voltunk kijedve, hogy csak egy van, és meg kell várni, hogy visszajön, de nem kellett szerencsére. Valahol itt parkolt ez. Tapolcán is lehet ilyet csinálni, azt tudjátok? Tapolcán a barlangban? Igen. Csónakázni, de úgy, hogy magadba. Tök jó. Vagy egy ilyen meg 2. Meg 2. Jaj, de unalmas volt az ott kint. Szerencsére nem vettem rá mozi egyet, mert megbántom volna, ezek hogy... itt már a napfényei. Innen visznek vissza minket vissza. Háj. Megyünk a kakival lefelé a kanyomba. Nagyon szép volt a barlang, szerintem nemrég voltam Posztolynában másodszor, és szerintem ez annál szebb volt. Most bolond a helyzet. Nagyon sok ilyen szituáció volt. Különböző módon oldódott meg. Most bambolunk. Nem arráskodjatok már. Megérkeztünk az Okatse Canyon Visitor Centerhez. Ezen a maketten lehet megnézni, hogy miről is van itt szó itt a kanyonban. Leülünk ebbe a terepjáróba, ez a csávó itt mellettünk, szerintem a kocsmából szállt ki éppen. De minden esetre most itt elég érdekes úton megyünk lefelé. Megpróbálom fölvenni. Nem annyira nagyon meredek, de majdnem 45 fokos. Úgyhogy hát elég jóról. Itt nem jött volna be a kaki. Ezt a kurva élet. Nem is tudom mentelni. Ez nem a csajoknak való. Legalább van majd idő. Hungary, Budapest. Georgia is beautiful. I have one guide there, my friend, Linda Jabu. Very good. Szeretjük a very good woman-eket, de nekünk egy pasi a Jó, hogy nincs már Zixon. Ja, például. A jobbról már a... Csajok hiányoznak így. De nem jött volna el. Kerék közelít.
egy jó autó. Nem tudom, az enyém mit csinálna itt. Lehet, hogy elmenne, csak nem ilyen tempóban. És akkor most hullámvasút. Van biztosításunk. Nem, minden rendben van. De nincs benzinszak. Engem nem a rázkódás, engem csak a benzinszak borított meg. Visszafelé, felfelé kell majd szaplassan. Igen, az se lesz semmi. Ugyanitt fogunk visszafele jönni fölfelé. Tudnánk olvasni, nagyon akarnánk. Itt vannak a figyelmeztetések, hogy mit nem szabad csinálni. Hát millió ikon. Majd otthon fölveszem, és majd otthon kéremezem. Előzzük meg a lányokat. Ó, a biléta is kell. Nincs? Nem tudom, remélem van. Ezen a vas lépcsőn indul a túra. Megkerült a jegyem, természetesen csak elraktam. Megyünk lefelé, hát egy ilyen kanyon az úgy indul, hogy lefelé kell menni. Ez ma még nem az utolsó, mert még egyre elmegyünk, hogyha marad idő, de ott lehet, hogy már sötét lesz. Ezen a folyamatos vas lépcsőn megyünk lefelé, hát nagyon meredek minden, de itt már lehet hallani a víznek a hangját, hogy milyen erővel zúdul. De én még nem látom, egyesek szerint már látni lehet. Tényleg, de szinte le sem merek nézni. Na és akkor itt mindjárt kiérünk a... Hát kicsit tériszonyosoknak nem ajánlott. Még nem. Kicsit is tériszonnyal nem gondolnám, hogy ide kell jönni, mert ez nagyon meredek. Nem semmi a hely. Klassz. Nem lát, ja, ott látszik. Ott látszik a víz. Fotózzál! Mennyi acélsodron tartja? Ja. Hát igen, biztosan mennek. Ez speciális, most minek hívják, sziklatálca, ilyesmi. De hosszú, mert több mint egy kilométer, és ott egész messze az István mögött még embereket látok, úgyhogy azért ez nem semmi. Ilyen feszítésekkel van megoldva, van világítás is, hát biztos különleges sötétben, de most is szinte remed a térdem, szóval azért nem egy egyszerű hely.
Feljöttünk a sok lépcsőn, és most egy kevésbé ijesztő úton megyünk viszintesen tovább, itt az erdő szélén. Hátul lehet látni a ciprusokat, fantasztikus, gyönyörűek a felhők, zúg a víz, klassz. Kicsit lemaradtunk Istvánnal valamiért, nem tudom, itt szaplatunk az erdőben, kicsit sötétebb is van, itt már sűrűbbek a lombkoronák, és közeledünk szerintem ennek a felüljárónak a végéhez. Majd mindjárt kiderül, hogy mi is van a végén. Amikor már azt gondoljuk, hogy elértünk a végére, ja nem, itt lesz a kijárat, és szerintem itt fogunk tudni kimenni a kilátópontra. Ez azonnal kiderül. Az jól látszik, hogy itt ide csak férfiak jönnek, mert itt nincsenek nők. Ide csak férfiak járnak. Igen. Jövünk a kilátóba. Spotter barátommal. Na? Itt aztán alattunk a nagy semmi van. Sajnos elég kevés víz van benne. Át tud nekem küldeni Viberben vagy Whatsappon? Le tud elfényképezni? Kérlek, lefényképezni? Kevés benne a víz, de gyönyörű. Gyönyörű, kell. Meg vagy? Pillanat! Ez volt a pihenő napunk, nem? Picit mozog az egész konzol, de mégis föl tudom venni a vizet, ez jó. Menjünk meg befelé. Ezen a köves úton megyünk vissza. Itt érezhetően szarabb a telefonnak a képstabilizátor, mint az előbb a GoPro-nak volt. Ezt most bemutatom. És innen túlfalhoz érünk. Az lesz a durva. Mindjárt. Vízesőshez. Szia, kutyus. Ez ingyenes, úgy néz ki, hogy nem kell fizetni, de aztán majd bent meglátjuk, hogy odaérünk, már csak itt 100-150 méterre van. Na, bejöttünk ezen a digitális bejáraton, és most... Ja, nem húztuk meg a fizetést, igen, ez nem volt ingyenes. Sajnos ugyanúgy pénzbe kerül. De olyan érzésem, hogy minden ilyen állami létesítmény, az fizetős. Bocsi, hogy nem süt már a nap, de alig értünk ide. Olyan klassz. Ez a legkisebb. Hoppácska. Hát biztos lehetne nekem, hogy sokkal jobb fények, de legalább nincs sötét.
elég szerűen zajlik a dolog. Ez a nagy zuhat az aztán. Ezt láttam a Google-ön, ezt a karikát. És ez a nagy vizesés. 112-be kerül a mászás. Tudom, írva. Nem, az a csúszás. A nagy vízesés többenetes erővel zúdult lefelé. Remélem, hogy sikerül megmutatnom a filmen, hogy ez hogy is néz ki. Hát nagyok a távolságok, nagyok a magasságok, így nagyok az erők. Nem állnék alá, az biztos. Az étteremben
De úgy nem tudja, hogy melyiként szeretett. Majd mutatjuk neki. De szerintem most már nem egy. Azt hittem, már itt nem esik. Hát ez bácsa. Ez nem. Egy óra múlva milyen vizeték lesz. Épp erről beszélgetünk. Hát ezekben a kormányzat által támogatott helyekre a belépők azok 1-től 17-be kerülnek, ami körülbelül egy tányér húsos leves kávé. Most itt be fogunk menni. Hát így az esti szürkületbe ide érkezve a fizeséshez. Nem semmi, meg van világítva, ez már ilyen kicsit hipcses. És van egy lenti emelet. Szerinted az barlangba megy be? Hogy nem talonganak itt a turisták, de hát este 8 óra van körülbelül, úgyhogy nem csoda.
És ez már a kifelé vezető út nagyjából ugyanarra. Az utolsó helyen itt leültünk öten, meghívtuk a sofőrünket, és hallatszik, hogy rocsog a sült húsikája. Egész jókat eszünk, hát én egy ilyen tunkolósat választottam. Itt a zöldségpiac, és akkor ez most itt a csarnok. Megnézem, van-e valami pástétom, mert azt kívánom friss kenyérrel, paradicsommal. Excuse me? Это киви. Киви. Это киви, вот все хороший шар. Magyaróban nem. Magyaró meg édeső. Be van húzva ilyen. Tegnap még akartad kóstolni. No, thank you. Úgy néz ki, mint az elvarázsolt kastély. Figyelj, mint a bécsi Práter felették, nem? Gyebb szegények, de miért ne lehet? Karon kellett volna fogni, odavinni és úgy megcsinálni. Hát nem vettük volna észre, hogy itt kell leszállni, hogyha nem segítettek volna. Semmi nem látszik az útról. Ez a number 6. Fürdő. Hát ezek a fák itt sok mindent átélhettek, sok mindent láttak. Kimondottan szép reggelünk van. Sztálin fürdő. Gondolom 50-100 évvel ezelőtt ugyanígy visszhangzott. Hát az orosz pártfőtépkárak is itt ezen a szőnyegen mentek lefelé. 1921 óta létezik ez a létesítmény, tehát több mint 100 éves. Számát elhoztam biztos. Ez egy ilyen minimális átfürdő. Szerintem 23 fokos vízzel ázok.
Közelhetően egy homokból pedig le, azt az Ez egy olyan parazita, amit Sri Lankában láttunk. Szerencsétlen fán. Parazita? Igen. Komoly. Félelmetes. És egy X-Trail van itt. Viszont X-Trail. Ilyen mentünk le vonalban az idején. Ez itt összekereket. Oda pici volt, igen, összekereket. Körös pici volt. Két. Látszólag elhagyott lakótelepek, kóborkutyákkal, 2 emberrel találkoztunk, akik itt élnek. Hát elég komoly. Hogy mi lehetett itt régen. Most volt, hogy nem találta ezt meg, akkor... De biztos túl van már ezen? Hát, szerintem nem. De. Nézzük meg azokat a volt éves csarnokot. Jaj. Kurva jó. Aha. A Mercedes a húzókra kopította jelét? Vannak sokan. Na ezt láttam Sotinál. Ezt a fotót mutogatta. Ezek az útmenti falevelek, hogy itt vannak, ahogy leestek, ez a gyerekkoromat hát emlékezteti vissza, amikor sétáltunk a Gyáli úton, és ugyanilyenek voltak a Fasorban. Amúgy az egész környék, nekem a 60-as évek időutazása. Ha nem volna ennyire veszélyes ez a hely, itt akár belépőt is szedhetnének. Ez annyira speciális, de hát leszakadt lépcsőházak, folyosók, kitört ablakok. Ez az ajtó, a lépcső csúszik is, meg nagyon nem is biztos, hogy nem fog leszakadni. Biztosítom, nem tudom, mit szólna hozzá, ha látna, hogy hol megyek. Lehet, hogy kardjába dőlne. Édes Istenem! Hát itt nem kell ablakot pucolni, hanem már nincs. Ennyi. Hát azt hiszem, hogy nekem már nem kell elmennem Pripyatba.
mert ez legalább akkorát dob. Szellemváros. Folyosó és a mennyezete. Most kilépek a teraszra. Gondolom nagy kerti, partik, események zajlottak itt le. Háttérben az úszómedence, az oszlopcsarnok. Érdekes, hogy fönn is, de nekem az épület belső az ütősebb volt. Megmondom őszintén. Ez durvább volt. Visszatérve a lépcsőházba, itt még vannak kararai márványelemek, vagy az oszlopok, és most megmutatom, hogy lemegyek, hogy is néz ki a lépcsőház. Nem durva. Ez a lift. Ez a liftgépház, ezt már mutattam. Hát ilyen nyitott. Lehet, hogy otthon kéne szerelni most már a galérián és a korlátot, mert ezek után teljesen indokolatlannak tűnik, hogy van korlát a galérián, meg fogozkodó. Minek is az. Csodaszép oszlopok. Vicces. De azért a lábunk alá kell nézni. Hát ez ilyen. Most már kellőképpen megszomjaztam, úgyhogy egy gyöngyöző sör megy el az szemeim előtt. És még mindig a lépcsőház. Én is számoltam nagyon meg az emeleteket. Jó napot! Hello! Magyarok? Mondtál a tettét. Itt látszik a szivárvány. Most már nem látszik. De látszik a tettét. Látod? Itt látszik. Látod? Jó, akkor most mutatják. Így robogunk vissza a Kutaisi felé. Még felszállok. Vannak az árak, és valaki még felszáll. Kinyitja automatikusan. Nekem annyira szerencsém, hogy nekem van ülőhelyem. Kínálgattam az öregeknek, de nem akartak leülni. Na most már gyorsabban meg. Ennek utána ez a busz, ami behozott minket, a túlsó végén rakott le a városnak, és nem úgy döntöttünk, hogy nem hívunk taxit, úgyhogy egy ilyen erőteljes 3-4 órás séta, gondolom, hogy 3,5-4 kilométer biztos. Ha nem vagyunk túl messze a szállodától, egy 4 kilométerről meg, de legalább olyanokat látunk, amit különben nem látunk. Épületbontás, grúz módra. Na? Csapasd öreg. Zuhant le az egész ott, ami hiányzik. Most megyünk a itteni búcsúvacsora étterembe. Ott már voltunk egyszer és íz lett, de ezek a színek gyönyörűek, úgyhogy meg akartam mutatni. Hát majdnem elfelejtettem megcsinálni a videót. Én ezt a gombalevest kértem. Ez egy pepperonis pizza, aminek semmi köze a pepperonihoz, ilyen olasz kolbász, de grúz kolbászok vannak rajta. Itt szórtam rá ebből a chiliből. Te mit teszel, Sándor? Mi az? Ez gyrosz. Jó? Gyrosz. Ez a szokásos hacsapuri.
Akarok kóstolni ezt is. És szívesen. meg helyi kolbászok vannak. Szívesen. Lajosnál. És eljött a hazautazásunk reggele. Gyönyörű idő van. Ezzel az autóval jártuk körbe gyakorlatilag Grúziát, ezzel a 200-as rendszámú Vergyóval. Hát majd egy másik rövid snitben mesélek róla. Na most elmesélem, ez egy 2002-ben gyártott Mercedes, amivel végigjártuk a Kaukázust. Úton a repülőtér felé. Lehet, hogy kicsit hamar érünk ki. Okay, go. Vengria. Azt mondjuk, hogy Viva Vengria. Vezessen hazáig. Vengria, Grúzia. Viva. Sakartvelo. Logruzia. Szent Martello. Szent Márton. Hallod? Braseta, Jopa, Fag, Georgianu, Sakartvelo. ეგეთი სახელმწიფოთა და მთავრობათა მეთაურების დონეზე 4 წელიწადში ერთხელ იმართება. გაეროს გენერალური ასამბლეის საქართველოს მთავრობის metauri Sőt, utcával egy irányú forgalommal szemben. Az előbb még egy csomó kis madárok a kocsi tetején. Tök jó, ott kapaszkodnak. Megjött a gépünk. Ez egy nagyon modern repülőtér, és a magyarok komolyan kivették a részüket a létrejöttében, majd utána ezek pontosan, hogy a tervezésben, vagy a kivitelezésben. Ilyen természetes smoking area van kialakítva, ez egészen különleges, mert ilyet még nem láttam sehol. Tök jó. Beírod tudod melyik színészről van szó? Még nem. Arra a jóképű négerről, Idris Elba. Angol színész egyébként. Már ilyen világsztár. Arról szól, hogy fölül egy repülőgépre, és a foglalkozása az, hogy ilyen nem túl tárgyaló, hanem ilyen nehéz helyzeteket old meg fel. Így a 38. sor F.
szélre repülünk. Hogy csak nap. Fékszár mellé résből. Ez ilyen alacsony, semmi köze hajtóművel. Milyen spotter vagy? Azok, akik az oda is mondták, azok kimennek 3-4 gyakorlatilag semmi. Már a repülőtér fölött vagyunk. Ja, itt vannak valahol. Elfogyott. Van egy dom, spotter dom. A másik sarkán. Remélem, ez nem lesz dokumentumfilm. Nem. Nem ad már, alig megyünk már. Mikor érünk föl, tehát mindjárt most. Hát így van, jó van, megmondom.